Sziasztok! A glamourfotózás.com műtermében vagyunk, ahol Bibi Nora számára készítünk weboldalra erotikus és glamour fotókat. Szia Bibi! Sziasztok! Amúgy róla annyit kell tudni, hogy glamour és erotikus modell, valamint több felnőtt filmben is szerepelt, illetve az AVN Awards idei évfilmje díjazottja. Bibi, mesélj egy kicsit magadról, hány évesen kezdted a szakmát? 2010-ben kezdtem, akkor, amikor betöltöttem a 18. életévemet, és ez igazából úgy kezdődött, hogy én kerestem fel személyesen egy erotikus ügynökséget, és ott készültek rólam casting videók, casting képek, és szerencsére az első munkám az egyik legnagyobb cégnek ment, úgyhogy már itt elkezdődött valami. Értem. A következő kérdésem az lenne, hogy igazából mi vitt rá arra, hogy ezt csináld? Lehet, hogy furcsán hangzik, meg sokan nem hiszik el, de engem kiskorom óta ez foglalkoztatott, szóval mindig is tetszettek ugye a modelleknek a munkái, főleg az erotikus és glamour modellek, és én is szerettem volna magam ebben kipróbálni. Következő kérdésem annyi lenne, hogy mik voltak az eddigi legérdekesebb munkái, és milyen helyszínek azok, amikre szívesen emlékezel? Hát talán a legérdekesebb munkák például igazából volt egy olyan forgatásom, amin egy vámpírként szerepeltem. Ezt a sémát ezt eléggé rám ragasztották, képek és videók alapján. Talán ez volt az egyik legérdekesebb, illetve helyszínek közül például a Karib-szigetek, Amerikán belül Hollywood, Las Vegas, Los Angeles, elég sok helyszínen forgattam ezek közül, és szerte Európában, úgyhogy elég sok helyen volt. Hello Bibi, én is megérkeztem mint fotós, és nekem is lenne hozzád egy kérdésem. Azt szeretném megkérdezni, hogy hallottam itt a riport elején, hogy az AVN Awards-on jelentős sikereket értél el. Ez kinek a jó voltából köszönhető a számodra, illetve ki volt az a producer, akivel kijutottál erre a díjátadóra? Igazából Rokkóval forgattam ezt a filmet, és gyakorlatilag ezt általában a nézettség alapján szokták kiválasztani, mert itt van egy zsűri, aki mérlegeli a kiválasztott filmeket, a jelölt filmeket, és ez alapján. Értem. Arra lennék kíváncsiak, hogy milyen nyelveken beszélsz, illetve a forgatások közben milyen nyelven használsz? Forgatások közben általában angolul beszélünk, igazából lényegtelen, hogyha Magyarországon forgatjuk le a filmet, ezek általában külföldi cégeknek mennek, tehát nyilvánvalóan angol nyelv. Egyébként ezen kívül még franciául, németül és értem a hollandot, de nem beszélem. Wow, szerintem ez egy elég tágpaletta azért. Ami lenne a kérdésem, hogy az előbb említetted, hogy sok céggel forgattál, illetve hogy ami Magyarországon készül, az is inkább külföldi exportcikk. Melyikek azok a cégek, amiket esetleg a nézőink is ismerhetnek, akikkel te együtt dolgoztál már? Hát talán a legismertebb amerikai cégek, Brazzers, Reality Kings, 21st Century, DDF, Evil Angel, Rocco's World, szóval eléggé sok rétű meg sok cégnek mentek. Melyik műfaj egyébként az érdekesebb a számodra? A maga a fotózás, glamour fotózás vagy az erotikus fotózás, vagy kifejezetten a filmezés az, amelyik jobban vonz? Idáig inkább filmes munkáim voltak többségben, most viszont kicsit szeretném glamourosabbra venni a figurát, úgymond, úgyhogy inkább a fotózásokat szeretem előnybe helyezni, előtérbe helyezni, de egyébként még így is nagyon sokat forgatok, úgyhogy igazából egyenlő az arány. Ez is az is. Hogy jutott eszedbe, hogy honlapot készítessél magadnak? Igazából már amikor elkezdtem a filmezést, akkor látszottak az internetes oldalakon, hogy nagyon fent van a nézettségem, és akkor megbeszéltük az ügynökségemmel, hogy csinálunk közösen egy honlapot, ami azóta is működőképes, most egy picit látunk el, mert szeretnénk újítani. Ezeken láthatóak lesznek saját készítésű filmek, tehát amik sehol máshol nem láthatóak, fotóanyagok, interjúk, illetve talán még webshop is, így hamarosan látható lesz. Értem. Ezt a nézettséget, ezt a Facebook profilodból megkérdeztetem, hogy hány lájkod van ideig a Facebook profilodon? Hát like számot nem tudok mondani, de a napi nézettség az ilyen 30-40 ezer között szokott. Gratulálunk hozzá. Ha már a Facebooknál tartunk, az embereknek, amikor meglátják, hogy mivel foglalkozol, milyen képeket csinálsz, milyen videókat, akkor általában mi szoktak lenni a reakcióik, mind Magyarországon, mind pedig úgy általában a világban? Hát világszerte inkább vagyok elfogadott, mint sem Magyarországon. Általában jók a reakciók, ilyen napi 260-300 között szokott lenni levelek száma, úgyhogy eléggé vegyes, hogy miket szoktak írni, sok képet kapok, tehát én nagyon
aranyosak, akár képösszevágásokat saját magamról, úgyhogy pozitív a visszajelzés. Inkább a magyarok közt vannak negatív hangvételű levelek, de ezeken túl tudok esni, szóval nem hat a lelkemre. A felnőtt kategóriás filmekben ugye találkozol fiúkkal is és lányokkal is. Kik a kegyeltjeid? Kik azok, akik számodra többet jelentenek, a fiúk vagy a lányok? Egyértelműen a fiú. Egyértelműen. Én a lányok munkásságát nem is nagyon szeretem visszanézni, nem is nagyon érdekel, a fiúkét már inkább. Értem. Dolgoztál már együtt Magyarországról származó lányokkal, fiúkkal, illetve Magyarországon olyanokkal, akiket esetleg nem a pornón keresztül ismertél meg, hanem esetleg régebről? Nagyon sok magyarral forgatok. Igazából Budapest, mondhatjuk azt, hogy a pornó nagyvárosa, szóval mindenki ide szokott jönni forgatni világszerte, úgyhogy nagyon sok mindenkivel. El tudnád mondani nekünk azt, hogy melyik volt az első film? Emlékszel arra, hogy melyik volt az első olyan szereplésed, amiben egy hardcore jelenetet forgattál? Hát a legelső film ez az Evil Angel produkciónak ment, ami az egyik legnagyobb cég. És ez már egy onál szín volt, úgyhogy belevágtam már az elején. Egyébként ez egy két lány, két fiús felállás volt. Wow! És mi a prioritásod ilyen pornós téren? Tehát melyik az a pozíció, melyik az a pornó műfaj, amit igazából szívesen csinálsz? Hát én inkább hardcore modell vagyok. Amikor elkezdtem a szakmát, akkor voltak nyilván ilyen szoftosabb forgatások, meg fotók, de én úgy érzem, meg én úgy gondolom, hogy ha valaki már ebbe a szakmába vág bele, akkor azt csinálja keményen, és ne a soft részére menjen rá, hanem akkor legyen hardcore. Szereted, hogyha fotóznak? Imádom. Mit szeretsz benne? Szeretek pózolni, szeretem a kamerát, úgy érzem, hogy talán a kamera is engem, és szeretem utána megnézni a végeredményt, meg ez nekem egy örök emlék utána. Mennyire elfogadott az ismerőseik között az, hogy te tulajdonképpen felnőtt filmiparban dolgozol? Hát amikor még elkezdtem, akkor én a középiskola utolsó osztályába jártam, és nagyon nagy felháborodás volt belőle, az összes barátomat elveszítettem miatta, és igazából a mai napig nem beszélek velük, és nem vagyok velük semmilyen kapcsolatban, aminek örülök, mert nem szeretnék negatív embereket magam köré gyűjteni, viszont akiket most gyűjtöttem, ők szakmabeliek, vagy pedig úgymond celebek, tehát hírességek, vagy olyan emberek, akik ezt valamilyen szinten meg tudják érteni, és akik szintén kapnak ilyen kritikákat, nem kell egy felnőtt filmben szerepeljenek hozzá. Tehát ott viszont nagyon megértés, úgymond, szóval elfogadják. Egy férfi korban nálad mikor jelent érett férfit? Korban? Szerintem azt nem korban még, szóval egy 20... Az idősebb, vagy inkább a fiatalabb férfiak, kik azok, akik a számodra vonzóbbak? Az idősebbek. Az idősebb. Hogyha ilyen közegben mozogsz, ezek között az ismertek producerek között, ismertek rendezők között, találkozol egy-két ismert emberrel. Én például a napokban az egyik bulvár magazin hasábőjén meglepődve olvastam egy elég érdekes szitut, hogy te egy közismert Magyarországon forgatott valóságshow egyik szereplőjével, egyik nagyon ismert szereplőjével, VV Évával egy közös kalandba keveredtél. Hogy is volt ez a kaland, és hogy született egyébként ez a bulvárcikk? Mi ennek a története? Hát Éva nekem nagyon jó barátnőm, én nagyon szeretem őt. Az a lényeg, hogy ő most egy bizonyos intézményben van, ahol őt most kezelik, viszont ő kapott egy kis kimenőt, és ő szeretett volna nyilván kikapcsolni. És hát elmentünk egy péntek este szórakozni, és igazából másnap az újságnak a honlapján láttuk magunkat viszont. Rossz volt. Igen, úgyhogy igazából annyit írtak le, hogy milyen kocsival mentünk szórakozni, milyen helyzet Évának az udvarlójával. Volt egy újságíró a helyszínen, vagy ez hogy? Nem volt újságíró. Aha. A Facebookon találták meg szerintetek a képeket? Igen, Éva feltette a képet a hivatalos oldalára, illetve én is az enyémre. Onnan ez nyilván le lett szedve, és lett hozzá egy sztori, hogy mi elmentünk pénteken bulizni, amin persze mindenki megbotránkozott, mert hogy Éva most ugye bizonyos terápián vesz részt, úgyhogy most ez volt a nagy kiakadása mindenkinek, de hát... Csináljunk egy kis reklámot. Ki a kedvenc férfi
felnőtt film szereplőt. Ki a legjobb szerinted ebben a szakmában a férfiak közül? Biztos nagyon fog örülni, tehát úgy válasz meg ezt a személyt, hogy... Hát felnőtt filmesek közül szerintem a legnagyobb név az Rocco. Értem. És ki az, akivel te neked a legjobb volt? Tehát aki a legtöbbet tudta kihozni mind a helyzetből, mind a jelenetekből, mind belőled? Igazából én nagyon szeretem a színészeket, semmelyikükkel nincsen semmilyen konfliktus, vagy nem áll azt, hogy nem tudunk együtt dolgozni, de itt is Roccót említeném meg. Tehát ő az egyik legjobb. Értem, tehát számodra, mint a világ többi részének a számára ő is a favorit és prioritás. Milyen számodra egy férfi ideál? Ő is Rocco? Tehát... Nem feltétlenül. Tehát őt mint színészt preferálom. Egy férfi ideál számomra, hát külsőre mondjuk legyen, nem is tudom, igazából legyen kis utázása, valami megfog. Nyilván mondjuk szép testfelépítésedben nem azt értem, hogy mondjuk 100 kg izom, de nem is 30 kg. Szóval ezért valami legyen, szép szemek, mondjuk olyan tekintet, amivel ha rám néz, akkor levesz a lábamról. Hol készült rólad ideig a legexkluzívabb fotósorozat, amit te a legjobbnak tartottál? Fotózásról beszélek most tulajdonképpen, tehát nem a filmezésről. Playboy fotó se készítette eddig. Nevet említsünk, vagy nem? Boros István. Boros István, értem. Jó, rendben. Mesélj nekünk egy kicsit a jövőbeli terveidről, arról, hogy mit szeretnél magaddal csinálni, mert gondolom nem egész életedben az a célod, hogy profi pornós legyél. Jövőbeni tervek közt, hát a legközelebbi tervek azok egy sminkiskola, ahol sminkmesternek fogok tanulni. Utána szeptember-október között indul egy személyedző képzés. Sportolsz valamit egyébként? Eldizem. Az igen? Hobbiszerűen, vagy ezt versenyszerűen? Versenyszerűen szeretném, viszont ugye van egy szilikoncici, ami miatt nem biztos, hogy ő... Ebből adódóan lenne egy kérdésem, hogy te egyébként a természetes idomokat preferálod, vagy pedig inkább a plastikai sebésszel által megáldott dolgokba, vagy inkább otthonosan? Igazából, hogyha szép az, ami természetes, akkor azt én is megdicsérem és elismerem, de én személy szerint nem szeretem a természetességet. Nekem ami természetes, az átlagos, és az, ami átlagos, az meg unalmas. Úgyhogy inkább a plastiklányokat. Értem. Több magyar erotikus modell, illetve glamour modell jelen pillanatban kint külföldön topless diszkókat vállal, illetve olyan diszkókban dolgozik, ahol ugye nagyon fontosan törzsközönségnek az, hogy lássák azt, hogy egy gyönyörű nő zenéje. Neked ez mennyire fontos? Vannak ilyen elképzeléseid? Szeretnél ilyen dologban részt venni? Vannak ilyen ismerőseim, sőt barátaim is, viszont én nem szeretném ezeket a távolra gyarapítani. Én ennél egy picit többre vagyok. Nem szeretnék egy ilyen... Mik az otthoni kedvenc elfoglaltságaid? Amikor teljesen privát életet élsz, és nincsen senki olyan ember körülötted, aki egyáltalán tudja, hogy te mivel foglalkozol. Mi az, amit otthon szeretsz? Hát igazából nagyon szeretek gitározni, én 7 évig tanultam zeneiskolában. Énekelni is nagyon szeretek, táncolni főleg. Egyébként erről közösségi oldalon vannak videók. Szeretek az állataimmal játszani, foglalkozni velük, és barátaimmal lenni, illetve a sport, ez nagyon fontos. Szereted a jó ételeket? Imádom. Szeretsz főzni? Inkább főzni szeretek, mint enni. Azt szereted egyébként, amikor egy férfi főz neked? Nagyon szeretem, amikor egy férfi főz, de nem feltétlenül kell nekem főzze, de nekem az így tetszik, hogyha értenek hozzá. Az utolsó két kérdésben azt szeretném tőled megkérdezni, hogy az utcán a rajongó táborod, illetve azok, akik Magyarországon már ismernek téged, azok nem szoktak megállítani, nem szokták megkérdezni, hogy te bizony az a lány vagy, aki azokban a filmekben szerepel? Nagyon sokszor előfordul ilyen, edzőteremtől kezdve plázákig mindenhol, viszont nyilván nem egy világsztár vagyok, szóval azért annyian nem tudják, hogy ki vagyok, de előfordul. Értem. És legutolsó sorban mi az, amit üzensz azoknak a rajongóknak, akik Magyarországon még esetleg nem ismernek téged? Hát akik még nem ismernek, és akik már ismernek, azt üzenném, hogy nézzétek továbbra is a filmjeimet, mert nagyon sok erotikával fogtok benne találkozni,
még sok mindennel, amit láthatjátok. Úgyhogy nagyon szeretlek titeket, és kérlek, hogy szeressetek